így nagyra, úgyis szarnak fog főni. Szóval vághatjuk laskára is, de most nem vágjuk laskára. Miért nem? Mi szeretjük laskára és barnyára pirítani utána. Ez szintén kockára. Akkor most minden kocka lesz. Minden kocka lesz. Ez jó, úgyis kockás legyünk is. Tényleg te. Milyen szalon ez Istvánka? Mongolica. De jó. De jó, hogy fél orjukam tele lett vele, de amúgy nagyon vagány. Jó illata van, úgy de jó illata van ennek a manka alicának. Manka cica. Szóval. Mondtad? Zsebre vágod? Itt viszem a hagymát, meg ezt a másikat. Ez olyan ugye. Jó. Várjál, nem jó, nem jó, hogy beraktad, ez a baltogattó, azt veszetted ki a jobbból. Jó lesz, már most jó néz ki, nézd meg milyen guszta, nézd meg, azt nézd meg. Ennek a főzésnek a mai apropója, most vetted ezt a kis fémedénk. Ja, kipróbáljuk ezt a kis Most vasat. már sütünk benne valamit. Vasat. Tehát mondjuk, Nem is akármit, hanem tartományásúst. ja, Nem is sütünk, hanem főzünk. 100 éve nem ettem a tarhonyás húst egyébként. De hogy jó lesz. De fata. Kis mongolica. Mindent beleraktad? Mindez szél. Ennyi az egész? Nem teszek bele. Ezt még annyi hírja. Mindjárt jönnek az emberek tömegessével. Jó lesz? De jó. Húva jó. Szagold már meg ezt. De jó fakanál illata van, nagyon jó. Megőríted egy kicsit? Előtte megőrítjük. Felőrítjük. Csak hogy jobban kijöjjön neki aromája. Majd a zsírban jön ki aromája még jobban. Amikor így elkezd izegni. Keverjük ide. Igen. Kicsit kipattog, majd jön bele a hagyma. Ennyi. Ennek pedig adunk jó kis időt, hogy meg aranybarnyára piruljon.
Pista odafigyel mindig, hogy egy kis hőmérsékletváltozást szabályozzuk. Látod, ez a szabályozó rendszer, itt felül látható egy szabályozó kis, minek hívják ezt a karabiner, de igen. angolul Kairai Bainai. És alul pedig található a vasedény. Targonyás húst. Targoncás húst csinálunk. Letló targonyás húst. Letló targoncás húst készítünk, gyerekek. Egy kis gombával. Ja, gomba, az lesz benne az újítás, igen. De rakjuk hozzá a húspifta. Belehasítsuk a húsunkat. Ez így. Ennyi. Ezzel csak szépen elkezdjük pirítgatni majd. Megvárjuk, míg kap egy kis kérget, aztán majd kavarunk rajta egyet. Amikor már ez a kinézet, akkor nekünk az már jó. Ezt szeretjük volna elérni. Bekerül a fűszer. A kis frissen őrült bors. Só. És egy kis majoranna. Paradicsom, fokhagyma, alatta egy kis paprika, azzal most nyakon öntjük. Megpezseljem. Hát ezt. Jó a paradicsom. Van paprika is jó. Kis zsír. Jó ez. Meghintjük egy kis füstölt paprikával. A zsír tetejére, ami így egy kicsit kiült most, ez tök jó lesz. Kb. Ennyi. Teszünk fel egy kis bende dobozban lévő magyar paprikát. Bendét? Igen, a bende dobozban, de magyar. Így finoman? Így egy kicsit meghintjük. Ha? Kb. Ennyit. Itt hagyjuk, hogy a paprika kiadja az illatot és a színt. Hát lassan megvan a pörény. Igen. Ebből egy olyan 70%-on áll a húsi, úgyhogy most még adunk neki egy kis időt. Most ebből a kicsi házi paradicsomléből. Aha. Oszta. Ez jól rá volt cuppanva. Ebből egy kicsit így öntünk rá. Aztán magára adjuk megint a fedővel. Fél órára. Megnézzük, hogy hogy állunk. Ó, azt valaha. Kis pörkölt lett. Elég jól állunk. Elég jól áll a helyzet. Srácok, nézzük csak meg egy húst. Hopp, na hát ez kanállal szétjött. Itt az ideje, hogy beletegyük a kis tarhonyánkat. Egyben a tarhon? Ez csak nemes egyszerűséggel. Hiszem, hogy ebben talán egy zacskó elég lesz, nem is kell a kettő. Úgy gondolod? Aha. De hát ketten vagyunk. Ez a kavarintyás. Ragad a gyerek.
Azt hiszem, hogy itt az ideje, hogy egy kis sörrel megkínáljuk. Kap egy kis Kis eszenciát. kenetet. A tarhonya elfoglalja a méltó helyét. Fornó? Mi fornó, mi? Fornó. Majd ilyen döglök amúgy. Ez egy hülyeség. Na így. Done? Oké. Két. Gombával. Milyen kis erős picstát, erős paprikát. Akkor megnézzük, hogy mit főztünk ma. Ja. Kicsit meleg. Szar lett mi? Nem jó. Senkinek nem ajánljuk. Csak az éheseknek. Dolgom hagyom. De jó. De milyen jól néz ki. 2 darab kenyer? Tényleg? Nekem is hagytál egy kenyert, vagy nem? Mindegy. Aha, jó, akkor jó étvágyat, Pifta. Neked is. Kurva jó. Kösz. Ajánlom. Ezt elbasztuk. Már megint. Így van. De megesszük. Már megint. Szevasztok. Sziasztok. Na? Kajakóva. Ezzel kell szétrobbantani.